500 forintot tudunk nem csak bántani a magyart, vagy a cigányt. A jóisten verjen meg benneteket, hogy így beszéltek mindig. Ha akarok, megyek dolgozni, ha nem akarok, nem dolgozok. Nem rád tartozik. Világos? Köszönöm az ajándékot. Lehet példát venni. Aki tud segíteni a számlaszámom, Hencidán laksz, nem Hencidán lakok, garázsban lakok, kicsim. De átkozódok, mert folyamatosan azt szidás, bántást kaptam, és még most ők vannak meglepődve, hogy én így beszélek. De néha az a baj, Ani, hogy le kell süllyedni az embereknek a szintjére, hogy megértsék azt a nyelvet, amit ők beszélik. Én is tudok ilyen lenni, tudok így beszélni, de ezzel az a baj, hogy még többen megutálnának, mint most. Úgyhogy nagyon szépen megkérem a kedves nézőimet, 544 emberből van olyan kedves valaki, hogy legalább segít egy kibaszottul kurvára 10 000 forinttal? Nincsen kajám. Moderátorok, tűzzétek ki, hogy nincsen élelmem. 2 napja nem ettem. Ez így megvan nektek, hogy nem eszek? Van, hogy napokat? És mindez emellett feljövök segítséget kérni, a kurva nyárat meghallgatsz. Köszönöm, Vanika, kint van a számlaszámom szavazásban. 500 forintot kértem. Szia, Tünde, és csak tippel, bántás kapok, bántás. Kussolsz a kurva nyárat, befogd a pofárat, mert szétverem az agyarat. Elhallgass. Amíg én beszélek, addig nektek dugó van. Ha engem látsz, kicsikém, akkor csendbe maradjál, jó? És minimum egy kis tiszteletet. Tiszteletet! A megjelenésem tiszteletet követel. Aki még nem követett be, az most kevesen be, vagy le lesz tiltva.